A ViewSonic már a régi motoros szereplője a kijelző technológiai iparágnak, monitorjait és projektorait pedig világszerte elismerik. A mellettem lévő VX27G1 2K a gyártó egyik legújabb monitora, ami 3 tulajdonságot egyesít. A 2K-s felbontást, a 180 Hz-es képfrissítést és a megfizethető árat. Hogy mindezek összegyúrásából milyen eredmény született, az a videóból kiderül. Tartsatok velem! A VX27G1 2K nevéből adódóan egy 27 colos, 2K 180 Hz-es IPS panelt használó gamer monitor, ami nagyjából 75 000 forintot kóstál. Akik egy kicsit jártasabbak a témában, azok tudják, hogy hasonló specifikációkkal ettől azért olcsóbban is lehet monitorokat vásárolni. Pláne, hogyha azt is figyelembe vesszük, hogy ez egy fixelvényre érkező megoldás. Mindezek ellenére a ViewSonic monitora igencsak pozitív csalódást keltett bennem. Panel tekintetében nincs semmi sallang, a jó öreg IPS technológiát használja, így a kiváló színmegjelenítésre és a gyengébb kontrasztarányra szinte már anélkül is számíthatunk, hogy bármiféle pillantást is vetnénk a kijelzőre. A panel matt felületet kapott, ennek ellenére láttam már olyan megoldást, ami kevésbé tükröződik ettől. Ez viszont azt is jelenti, hogy a színeket egy kicsikét élénkebben láthatjuk rajta, hiszen a gyengébb matréteg kevésbé torzítja a színeket. Az IPS értelemszerűen az LCD technológiák alosztályába tartozik, ahogy a VA is, így a szokásos képalkotási eljárást használja. A fehér háttérvilágítás polarizációs, TFT Matrix és folyadék kristályos rétegeken megy keresztül, mielőtt elérné a színszűrő réteget, amin áthaladva a fehér fényt kékre, zöldre és pirosra alakítja át. Az IPS panelek sajnos nem a legjobbak a háttérvilágítás szűrésében, így a fekete színeket inkább szürkésen jelenítik meg, cserében, válaszidőben, betekintési szögben, ghostingban és színtisztaságban is jobbak a VA paneleknél. A gyártó mérési adatai szerint a panel 300 nites csúcsfényerőre képes, ami a valóságban SDR módban 330 nit, HDR módban pedig 320 nit volt. Ebből már adódik, hogy a monitor HDR10 képes, de nem kapott semmiféle tanúsítványt, hiszen a fényereje nem éri el a 400 nitet. Ennek ellenére a HDR-ben egy kicsivel dinamikusabb képminőséget kapunk a nagyobb kontrasztarány miatt. Színbeállítások tekintetében meglepő módon a natív üzemmód majdnem tökéletesre sikerült. A fehér egyensúly 6000 és 6500 Kelvin közötti, ellentétben sok más monitorral, ahol 7000 és 7400 körüli beállítást szoktak használni, így már első ránézésre is kellemes színhőmérséklete van, ami a szemet sem erőlteti meg. A monitor warm üzemmódja pedig egészen 5000 Kelvinig viszi le a fehér egyensúlyt, ami igazán kellemes meleg-fehér színben nyilvánul meg. A standard D65-ös érték eléréséhez viszont át kell állítanunk a monitort felhasználói üzemmódba. Ez már önmagában D65-ös fehér egyensúlyon és 2.2-es gammán tartja a monitort, a pontos fehér szín eléréséhez viszont a tesztpéldányon 98%-ra kellett visszacsökkenteni a piros szín erősségét. Ezt követően utólagos kalibrálásra sem volt szükség, mert a színeltérések mértéke a delta értéktől kevesebb volt, mint 2. Láttam már ettől jóval drágább termékeket, sokkal botrányosabb kalibrálással, így igazán pozitív csalódás volt látni, hogy milyen jól sikerült a ViewSonicnak a panel beállítása. Színterek tekintetében az sRGB 110%-át fedi le, míg a P3-nak a 77%-át, így a színtartománya nem mondható kimondottan szélesnek. Ez a gyakorlatban narancssárgás piros színben és zöldes-sárgás zöld színben nyilvánul meg. Ebből adódva a HDR mód sem tolja ki a színtartományt, egyedül a kontrasztosságnál láthatunk különbséget, ami egyes esetekben sötétebb árnyalatokat eredményez. HDR-nél a fehér egyensúly is eltolódik, így ennél a monitornál ezt nem is igazán érdemes bekapcsolni. Színekből 1,7 milliárdot tud megjeleníteni, 10 bites színmélységgel, ezt viszont 8 bit plusz FRC segítségével tudja elérni, vagyis nem beszélhetünk valódi 10 bites mélységről. A monitor rendelkezik sRGB üzemmóddal is, ami 100%-os sRGB lefedettségre csökkenti a színteret, de a gammát 2.0-2.1 közötti értékre állítja, és a fehér egyensúlyt is eltolja, így én személy szerint a natív vagy a felhasználói üzemmód használatát javasolnám. A panel G-Sync kompatibilis, így támogatja a dinamikus képfrissítést 45 és 180 Hz között, késleltetése pedig mindössze 1 millisekundum.
A ghosting ennél a monitornál abszolút nem létező jelenség, és a ViewSonic Super Clear IPS megoldásnak köszönhetően a kép tisztasága és a szín megjelenítése is pazarnak mondható. Meglepő módon még a 2K felbontás is tisztábbnak tűnik rajta, mint a tőle jelentősen drágább EOC Q27 G3XMM monitoron, ellenben az a monitor más tulajdonságokban erősebb. Kimenetek tekintetében 2 darab HDMI 2.0, 1 darab DisplayPort 1.4 és egy 3,5-es audio jack kapott rajta helyet. A monitor mellé 1 darab DisplayPort 1.4-es kábelt is kapunk, így teljes mértékben ki tudjuk használni a monitor felbontását a legmagasabb képfrissítési sebesség mellett is, akár 10 bites színmélység és bekapcsolt HDR mellett. A monitor egy külső 48 wattos táppal érkezik, amin cserélhető hálózati csatlakozók vannak, így európai és brit adaptert is kapunk mellé. A menürendszere átlátható, és hál' Istennek a monitor joystickes vezérlés kapott, így nem kell aggódnunk az esetleges beállítás közbeni félrenyomásoktól sem. A lehetőségek széleskörűek, így a felhasználók igényeik szerint tudnak módosítani a beállításokon. A monitor használati élménye számomra igencsak pozitív csalódás volt. A színek elfogadhatóak voltak, abszolút semmilyen képfrissítésből eredő hibát nem tapasztaltam rajta, kellőképpen gyors, a fehér egyensúlya már gyárilag is jó, ráadásul szemfáradtságot sem okoz a 6500 Kelvines melegfehér beállításának köszönhetően. Persze azért hátrányai is vannak. A háttérvilágítás a vékony tükröződésgátló matréteg miatt a kelletinél jobban átszűrődik, így HDR-nél sincs meg az igazi kontrasztarány, ráadásul szűkített szintere miatt inkább csak sRGB és Rec 709-es tartalmakat érdemes nézni rajta, képszerkesztésre és videóvágásra nem a legjobb választás jelenti. Ellenben a VX27 G1 2K irodai munkára és játékra is egyaránt tökéletes lehet, ha pedig a gyártó 10%-kal olcsóbban tudná adni ezt a megoldást, akkor az egyik legjobb választás lehetne a 2K-s gamer monitorok piacán. A monitort a ViewSonic hazai képviseletétől kaptam kölcsön, amit ezúton is köszönök nekik. Nektek pedig köszönöm a figyelmeteket. Én Balázs voltam, hamarosan újra találkozunk. Sziasztok!